Srácok, egy újabb izgalmas játék, Vampire Survivors-szerű móka. Bár itt ezt már úgy hívják, ezt a stílust, legalábbis a Jazz King-esek, hogy Auto Butler Roguelite játék. Nagyjából egy fél egy évet mondanak a megjelenésére, és most 3,3 euró, de van demója, szóval ingyen ki is próbálhatjátok, hogyha szeretnétek. Ebben az Early Access-ben egyébként az alapmechanikákat már lehet látni, benne van 16 hős, ami azóta már 17 lett, több mint 40 item, 25 kihívással, különféle csatákkal és 3 zónával. Hát mi természetesen az első zónán fogunk kezdeni, mert én még ezzel a játékkal nem játszottam. Ez egy ilyen... jönnek a hordák, jönnek a hullámokba az enemik, és nekünk a partinkkal meg kell védenünk a királyt. Just King. You have returned. Ahogy azt a játék neve is mondja. Úgyhogy... Itt egy újabb játék, ami 21-én jelent meg. Legendás lootok, halálos bosszok, ellenséges hullámok. Hős bérelés, felbérelés és fejlesztésre van lehetőség benne. Elvileg drágulni fog, hogyha majd megjelenik a játék, szóval hogyha ez egy érv amellett, hogy miért most ruházatok be rá, akkor talán azért, mert most még olcsóbb. Nem tudom, hogy működik kontrollerrel az a helyzet, mert a menübe borzalmas volt a dolog. A menübe olyan volt, hogy így nem tudtam váltogatni a menüpontok között, illetve R2-vel kell csinálni azt, amit egyébként a normális kontrollereken az Xboxoson például A-val, a PSS-en meg X-el, úgyhogy ezt egyelőre elengedtem, nem biztos, hogy van benne kontroller támogatás, de majd megnézzük. Úgyhogy, hát ez a terv így az S Dusk Falls az első előtt. Egy jó kis Jazz King. Ásár, nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatásodat, immáron 59. hónapja, méghozzá töretlenül, feliratkozott vadászként és moderátorként egyaránt. Nagyon szépen köszönöm, Ásár. És köszi, hogy a Prime-odat még mindig rám használod el. Mi újság? Srácok, mutassátok meg, hogy kell pergetni azokat a bizonyos szegeket. Palácskának közben rá kellett szólnom, mert itt huncutkodik a cék alatt. Mondtam. Na. Csapkodja, srácok, a könyökömet. Én meg azt nem szeretem, hogyha a könyökömet csak úgy csapkodják. Na. Vágjunk bele. Első zóna. Itt kezdődnek a kalandok. Ha hangos egyébként a játék, szóljatok nyugodtan. Ott a királyunk. Max level 3-as lehet. Aha, és ő max szinten van. Hogyha a király meghal, akkor vesztünk. Jó. Nagyon rossz abból, hogy kimaradjon a bajból. De van egy képesség, ami kettőt damol. The damage is shame. Shame. Boostolja a morált a royal karizmájával. Ami heal-el. Uh-huh. Azt van nekünk ilyenünk, hogy rogue, paladin és kapitány. A rogue-unkra azt írják, hogy critical hit. Aha. Ha három szekig kikerül a kombatból, akkor stealth-be lép. Ha stealth-be van, akkor 10-szeres damage-et nyom, és kilép a stealth-ből. Wow. Level 3-nál, ha stealth-ben öl, akkor stealth-ben is marad. Wow. És amúgy 2-es damja van. A paladinünk 5-öt damol, és ő képes arra, hogy ha jól látom, 4 szekenként healelje a társait, és vagy önmagát. A level 3-on pedig ilyen Holy Breath-et fog tolni, ami egy AOE sebzés. Na nézzük. Kapitány. Aha.
A kapitány nem olyan combos, mint a paladin. Jó. Arti damage-et boost-tol. Uh-huh. Ott van, inspirál. 50%-kal több damot tudnak nyomni a társaink. 6 szekig. 6 szekig 50%-kal több damot nyomnak a társaink, és ez az inspirálás, ez 10 szekig él. A level 3-nál pedig ilyen szellem egységeket idéz. Hoppácska, lesznek társak? Hát ez úgy néz ki, hogy itt egy partit kell mozgatnod. Ó, tehát akkor ezek szerint... Az a helyzet, hogy jelenleg ugye egy tokenünk van. És jelenleg csak egyet tudunk, egy embert tudunk kivenni. Adjuk el hősöket, és use-oljunk tokeneket, hogy unlockoljunk slotot. Jó, hát ezt annyira még nem vágom, hogy most így mire gondol a játék. Aha. Hát akkor most... Elindulunk így. Elit. Aha, ott meg ilyen kérdőjelek vannak. Jó, hát kezdjük el. Oda néz. 20-at kriteltünk. Az gond, srácok, már ránk is csaptak. Szép jó reggelt, srácok, üdv mindenkinek. Hát lehet, nem a rugóval kellett volna kezdeni. Győztünk, és már kaptunk is egy achievementet. Méghozzá az első nódon nyertünk. Oké. Okay. És 4 goldot kaptunk. Jó. Na, 4 goldunk van. És ebből váltunk armort. Healed. És max HP-t, hogyha jól értem. És itt egy ranger is közben. Ó. Na, ő farkasokat tud idézni. És van Bard. Buffol, debuffol és healál. Na jó, hát vegyünk egy paladin, mert paladin szimpatikusnak tűnt. És akkor jön a második szint. Most így mit kell választanunk? Ezt mondjuk? Oké. Okay. Na tessék. Jó. Kell valami range társ. Hát így meg pláne, hogy lövik a királyt. Hogy volt merszed a királyra támadni? Na hát, nagyon jó. Nagyon jó. Remélem lesz friendly fire. Nem hiszem. Két mágusunk is lát. Rosszabban, hogy gyorsan támad, viszont nagyon jó AOE-ja van. Miért is nem? Van lovag. A lovag stun-ol. Szerintem kell nekünk a mágus. Na tessék. Fel lehet áldozni Wizardot például. El lehet őket adni. Szinergia tokent adnak. Oké, és ott vannak a szinergiák. Ó, shady business. Tough. Ó. Na jó, kiveszünk egy mágust.
Na, ezt majd meg kell értenünk, hogy ez micsoda. Menjünk az Elite-re rá majd. Aha, tehát így tudunk... Tudunk így forogni, hogy tankolják a damot a király előtt. Ennyit tudunk csinálni az egérrel. Nagyon nyomja a paladina hírt. Jézusom. Nyomod, nagyon jó. Ők is ott hílelik egymást amúgy. De az csalás. Nektek nem szabad. Jó. 10 goldunk már van. Ott egy imp. Egy íjász. És egy berzerker. Ha 15 damot bekap, immortál lesz. Ez amúgy nagyon tetszik. Ez a berzerker. Nem, ez nem Arena Survival, ez kérek szépen Auto Butler roguelite játék. Ez nem Arena Survival. Na, hát tudtunk egyet rollolni, és ott a kapitány. Gyere, kapitány. Ugye ő az, aki inspirálja a csapatot. Több inspirálás nem stackkel, azt mondják. Aha, 2 stratégista karakterünk van. És van 2 rusherünk is, mert a Wizard meg a Rogue is rusher. Jó. Ma mehetünk tovább. Edit. Na, cirkány, meg már leszólod az elemét, pedig csak én dodzsoltam ilyen professzionálisan. Újjúj, hát a paladin lehet meghal. Jújjúj, meghalhat? Van olyan? Meghalt, srácok. Hogy is kéne titeket forgatni? Az micsoda? Azt ott be lehet foglalni, ahogy látom. Ha és ez így hílelt. Hát én vezérlem az egységeket, meg én forgatom őket, hogy hogyan álljanak a király előtt. Ez mit csinál? Megint hílel? Valószínűleg megint hílel. Az igen, milyen kritet nyomott a rógunk. Hát igen, neki kéne a level 3. Nyomod a damot. A király kapja. Jó, le kell tankolnia. Gyere, kapitány, most te tankolsz. Le kell tankolni. Ne, meghalt a rógunk. Ez nem jó, srácok, nagyon halnak a társak. Szerintem ez rip, srácok. Ez az Elite Wave, ez nem lesz meg. Van egy olyan érzésem, ajaj. Ezek még healerik is magukat. Ez nem. Majd a király lehozza, srácok. Ne! De azért híleltem magamon. Meghalt a király, és azt mutatja a játék, hogy a mágus MVP volt. És ezüst kupát kapott a róg. Hogy fújoltak? Jó. Tehát. Nézzük, hogy mi van itt a menüben. Item Compendium. Hát itt látszódnak, hogy milyen itemek vannak a játékban. Nagyszerű. Challenge-ek ezek az achievementek. Defeat the boss.
csak klerikekkel. Zoli, nagyon-nagyon szépen köszönöm az egy év támogatásodat. Itt újra itt köztünk, és hát gratula az újabb budgethez, srácok, peregjenek a szvegek. Inception. Jó, jó. Nyomjuk, nyomjuk. Hogy fejlődnek vajon az egységeink? Hogy fejlődnek vajon az egységeink? Többet veszünk egyfajtából? Tudunk kezdeni egy ijásszal, vagy egy lovaggal, vagy egy berzerkerrel. Ezt a berzerkert a sebzése miatt meg kéne nézni. Ez az ijász se rossz. Amúgy lehet ijászkodni kéne. Az ijász olyan gyengusznak tűnik. Legyen a lovag, mert ez cleave-el. 4 dam mindenkire, aki a közelben van. Igen, én őt szeretném. Szevasz Zolcsi! Szia, szia! Üdv mindenkinek, srácok! Na hát én most erre akarok elindulni. Köszi szépen a pergetés, Sasu. Zoli Leather Taylor, köszi szépen. Hát igen, ugye ő AOE-ban nagyon jó. Jaj. Jó, meg lesz el, srácok. Sima. Jó, tehát 2 hullám jött. Ilyen slotjok lokkolva vannak. Na, tehát azt mondja, hogy ide tudok tenni hőst, és akkor el lehet adni. Vagy itemet, és akkor el lehet adni. Ja, és akkor a táskámban lehetnek itemek, és akkor ott tudom elnyomni a hésztet, meg a damot. Klerik. Klerik heal-el. Mennyi pénzünk van? 4. Az a klerik pedig jó lenne. Rezurrect-el egy random halott társat. Level 3-on persze. Ez a klerik, ez amúgy király lenne. Egy goldot kapunk belőle, illetve szinergia tokeneket. Szerintem itt a második szinten nem szórakozunk ezzel a móval. Lehet lokkolni a shopot, mondjuk az elég király. Jó. Akkor veszünk egy kleriket. És lokkoljuk a shopot. Hogy puttyogtat onnan hátulra. Nagyon jó. Nagyon jól helyezkedünk. Nagyon jó. Jön még egy vév. Itt már itt vannak az íjászok. Nagyon szuper, srácok. Itt is MVP a lovagunk 72 dammal. Viszont nagyon sok damot kapott be. És a királyunk healelt egyébként.
Ó, és kaptunk egy paladint. Wow. Na, nézzük meg ezt. Nézzük meg ezt. Frenzy és Tough tokent kapunk. Ott van. Egy token. És ezt bele lehet húzni. Frenzy. Combo counter. Ez a Frenzy növeli a csapatnak a mozgási sebességét és a támadási sebességét killenként. Nem tudom. Aztán el lehetett húzni a lovagra. Tough. Növeli a partinak a HP-ját. És ugye, nem tudom. És ezeket a tokeneket csak olyan karakterre lehet ráhúzni, aki éppen tough. Értem. Na, hát rajta van egy Frenzy és egy Tough token jelenleg. Ez érdekes. Ezt meg tudjuk csinálni? Amúgy nem. Tehát, hogy lehet inkább kéne a paladin. Áldozzuk fel, igen. Én is azt mondtam volna, srácok, mehet a kövi. Mehet a kövi kör. Az helyzet ott már elitek jönnek mindenféleképp, tehát most itt nagyot kell alkotni. Látjátok, első V van, azt jelöli a játék. A szemét, hát lehíleli. Nyomod, Tib, nyomod! Ilyen overheal-t nyomnak. Nagyon jó. A klerikünk meg ne halljon. Eltalálta. Ez nem jött be, srácok. Ez sajnos így vereség. Ez... Az jutott eszembe, hogy azt mondtok, hogy a Föld kialakulásának első nagy szakaszában, amikor megjelent az élet, akkor egysejtűek voltak több millió évig. Ez a játékban mutatja, hogy ez nem is volt nem egyszerű. Jajjaj. Oké. Hát kezdjük újra, srácok. Van egy impünk. Ő égetni tudja az enemit. A kis enemikkel rosszul bánni kell. Ranger. Kapitány. Ilyet egy imp. Hátra. Oldalra. Jó. Nézzük. Na, erre kíváncsi leszek. Ó, nagyon jó. Hát stackkel az égetés. Nagyon jó. Ez az imp, ez már is tetszik, srácok. Nagyon jó. Ó. Archer. Kockáztassuk meg. Kettő imp, srácok. Lelokkoljuk. Az micsoda? Jesus! Ide kéne nagyon healer a csapatba. Jó, tankoljon a király.
Igen, igen, nagyon kell healer. Ide nagyon-nagyon kell healer. Official hook. Kaptunk egy olyan itemet. Ha meghitelnek, akkor healelődünk. Ezek ilyen aktív cuccok? Vagy melyik az, ami passzív? Melyik aktív? Bard, na tessék. Ki kell próbálni ezt a bardot. Ő tud healelni. Jó. Ezt meg kell nézni, srácok, ezt a bárdot. És akkor megyünk ebbe az irányba. Hát így a hangjegyeket kell gyűjteni. Annyit látok. Nem tudom, mi ez a bár, de elég jó, nem, srácok? Azt sem tudom, hogy hol az egerem. Ez a bár keni neki rendesen, srácok. Jó, hát kíváncsi leszek majd egy kombat statisztikára. Oda nézzetek, 8-at healelt, az impact meg 240-et damoltak. Feed me heroes. Jó. Ez a helyzet, hogy így... Kéne valaki előre. Berserker. Amúgy meg lehet nézni a berserkerrel. Trollolunk egyet, kaptunk kapitányt. Trollolunk még egyet. Ott a lovag. Jó, jó lesz így. Csak hogy szintezzük a hősöket vajon? Tokenekkel? Na hát, áldozunk egyet. És kaptunk olyat, hogy Hot Hands. A Hot Hands azt csinálja, hogy Collectible-t spawnol. Ami haste-et ad. Tessék. Ez meg... Haste-et ad. És ezt odaadjuk, akkor az jó lesz. Nézzétek, tier 2-es a haste-ünk, azt írja. Ez nem tudom még mit jelent, srácok. De menjen. Szerencsére ez most nem elit wave. Ú, basszus, pont rám spawnoltak az enemik. Ú, az... Nem figyeltem, és pont rám spawnolt az enemy. Jó. Hű, hát ezen izgultam, de a berserker elég szépen lekerizte. Jó. Nem tudom, így be tudunk húzni. Aha, nézzétek csak, healelni tudja magát. Aha, tehát ide valók az itemek. 50%-kal több damot kap. Rasher protagonist, strategi... Aha. Hoplita. Na itt egy berserker. Na, Berserkernek adunk Frenzit, meg Haste-et. Ó, a Bard is Haste-es, aha. Látom. Rasher. Hot Hands, Haste, Shady. Egyik se jó.
Hoplita. Hát én most itt erről olgattam dolgokat, de nem tűnt jónak. 52% haste. Vegyünk egy ilyet. Tessék. Eljátszottuk a pénzünket, és akkor most Erit Wave jön. Iha. Berserker megőrült. Nagyon rossz helyzetben volt, mert elfogyott a HP-ja. Ez a megőrülés a Berserkertől, ez elég király volt. Közelebb kell mennünk. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Very big. Jó, jó. Megőrült, megőrült. Nagyon jó, és most már csak a pap van. Na, ez egy nagyon jó build-nek tűnik, srácok. Még vannak? Basszus, még vannak. Közelebb kell menni. Elit harcos lettem, srácok. Ez azt tudja, hogy győztem egy elit harcba. Ez ennyi volt. Megyünk tovább. És akkor azt mondja, hogy a berserkerünk 370 damot nyomott. Aha. Megkaptunk goldot. Frenzy és tough. Nincs toughunk. Ja, hát a szíves. Shady. Ja, ott egy bard. Na, király. Shady business. Extra goldokat kapunk. Jöhet. De a haste-et nekiadjuk. Ah, és akkor így lépnek szintet. Hogy pakolásszuk a tokeneket rájuk. Aha. Aha. 25% damage, és 25% damage a partinak. Vettünk neki egy itemet. HP-t is lehet venni. Damage. Aha, és neki most mi van? Healeli magát. Adunk egy ilyet, ezt odaadjuk a királynak. Na, most már értem, hogy ezeket az itemeket ahogy lehet használni. Jó. Elit. Jó, jó. Az nagyon kemény lesz, srácok. Az nagyon kemény lesz, hát igen. Meghalt a berserkerünk. Azt hiszem, itt fogunk elbukni. Nem tudom, mi volt az a füstöd, de... Most úgy érzem, csúnyán kaptuk. Szegény király van már csak egyedül. Nyomod, király, nyomod! Ránk gembáztak. Hát van értelme itt futni. Ha? Oké, okay. Srácok, azért ez egy lényegesen jobb kör volt. Na. Szevaszkott. Damage-et csináljunk egyetlen ütéssel. Level 3-as cleric-et érjük el. Boss legyőzések. Hát, én ilyen boss legyőzésektől még távol vagyok. Na.
rossz nagy ellenségek legyőzésébe, de jó kis ellenségek legyőzésébe a lovag jöhet. Jöhet, srácok, jöhet. Nyomod. Na, már megjöttek az ijászok. Hát ezt valószínűleg le kellett volna fészelni. Na, hát a király sebzett egy kicsit a végén. 25% hészt, 25% dam. Kapitány. Rugó. Rolloltunk egyet és kaptunk egy bárdot. Jó van. Jó van. Ja. Jön a következő vév. Jó. Basszeg, amúgy nem szabad ennyit rollalni, mint amennyit én csinálok most. Azt nézzétek, a király volt az ezüst, nem a bárd. Megérte felbérelni akkor. Jaj, de jó, és kapunk még egy bárdot. Discord Harmony. Tehát a társak Discordot kap, majd a társak Harmonyt kapnak, az ellenségek pedig Discordot. Lassítjuk őket, meg sebzünk rájuk. De ezt mondjuk annyira nem látom, hogy ez a sebzés az, hogy működik. A közelükbe kell lenni a bárdnak. Mert meg mi az Isten történik? Áh, nem akarod tudni, csap-csap. Nem akarod tudni. Shady business, ugye, hogy több goldot kapjunk. Haste. Haste a partinak. És kérünk egy armort neki. Hatalmas partikat építünk, gyap-gyap, szíla Aquila. Jó, amúgy így most jónak tűnik. Kéne egy másik hős. Ők nagyon combosak. Még armor is van rajtuk. Ó, és nagyon sebzik a királyt! A király ér! Meghalt a király! Egyébként érdeklődöm, hogy milyen játék értelme. Túl kell érni, hogy az ellenség ne győzzön le, a királyt meg kell védeni. Több zónán keresztül védeni kell a királyt. Ez a játék lényege. Egy partit kell összerakni. Kleriket kérni elsőre, az mondjuk kemény lenne. Lovag. Hát, még egyszer. Wizard. Wizard lovag.
Hát a Wizard. Merre menjünk? Menjünk erre. Á, tényleg. Hát ugye az a szívás a Wizardban, hogy ő nem támad gyorsan, de jó AOE-ja van. Lassan, de biztosan meg lesz. Déjà vu. Nyerjünk úgy harcot, hogy nem kapunk be sebzést. És kaptunk-e emiatt egy itemet. Winged Rasher Boots. Azt nézzétek, mekkora jó már. Na. Paladin. Paladint én most kikérem előre. 25% dam. Egy armor. Neki ugye alapból van egy armorja. Superior Shoulder Protection! Hát nem tudom amúgy. Kérjünk egy armort, egy 25% damot. Kérjünk egy armort, ez jó picknek tűnik. Ez a játék fura? Na, hogyhogy. Nagyon jó. Paladin tetszik, mert hílelős. Mill hílelős első egysége szerintem jó lesz. Nagyon jó. És az MVP a Paladin. Hát ezt nem gondoltam volna. Yes. Armort lehet majd rá kérni. Roll. Bard. Hoplita. Spear dobáló. Close range-ben nagyon jó. Roll. Roll. Jaj, de jó. Frenzy, tough, strategy. Aha. Frenzy és hasty. Srácok, most már senkit nem tudunk kivenni. Kapitány, cleric. Hát ez arra volt jó, srácok, hogy rollolgattunk, azt nem lett semmink. Tessék. Megérte, igaz? Ez gyönyörű volt. Ez a sok mágus. Az a gond, hogy ők is mágussal operálnak. Nem merek közel menni. Jó, meghalt a healerük. Nagyon jó. Oly. Na, náluk is van Bard. Meg Berserkerjük is van. Nem merek közel menni hozzájuk. Jaj. Jó.
Jó, meg lesz! Meg lesz! Lefájtoljátok! Szevasz, piszok! Azt, hogy a csillogó szemú krumpli billegnek körbe-körbe a képenyőn, szerda reggel nem bírom ezt így feldolgozni. Hát sajnálom, gyap-gyap, pedig esküszöm, nagyon jó. Ez duplán nagyon jó. Duplán nagyon jó. Hát rögtön áldozások. Na, strategista. Capture point. A capture point healed-ad és damage-ed. Ah. Ó, és a rasher. Party move speed-et. Hát csak akkor ahhoz olyan build kéne, gondolom én. Heavenly, aha. Ad armort. Aha, érdekes. A heal megerősíti a szövetségeseket armorral és dammal. Amúgy ez nagyon király. Staff. Az meg csak HP. De hát ugye most nem ad semmit, ahogy látom. Nem baj, szintezzük a karaktereket, ez nagyon fontos. Staff. Jó, én azt mondom, hogy beáldozunk egy ilyet. És akkor egy level 2-es lesz a paladinunk. Hát ketten vagyunk, az szívás. Mi tudunk kérni? Hésztet tudunk kérni a partira. 3-ért. Ja, hát akkor kérünk egy armort. Na így most már 3 armor jön a paladinnak. Kíváncsi vagyok, ez mennyit ér. 75% hészt, haló, hát ez hol volt eddig? Ezt oda tudjuk neki adni? Nem. Jó. Újabb játék, amit miattad kezdek el. Komolyan, Pixel Enter, azt mondod? Úristen! Nyomod a hírt, paladin, nyomod. Az milyen dodge volt. Ja. Rájuk kell menni, paladin. Inasba, inasba, tudod, csak a szokásos. Nagyon jó. Hé! Hey. De jó volt ez az armor, azt nézzétek. Azt nézzétek, hát ez nagyon jó volt. Heavenly és Hasty. Hát Hasting nincsen, de amúgy kéne egy karakter. Rugót kéne venni? Heavenly, Hasty. Rusher van nekünk. Tough. Na amúgy a kapitány jó lenne. Mert ő szinergizál a paladinnal és a wizarddal is. Az tökéletes. Level 2-es a wizard is. Nem szoktad forgatni a csapatot? Mármint így az egérrel? De. Vagy mire gondolsz, piszok? Na tudunk adni a kapitánynak olyat, hogy 25% haste. Nyomod neki, paladin. Level 3-at el kéne érniük. Hú, nagyon jó. Nagyon, és iszonyatos tankolások vannak. Jézusom! Azt nézzétek. Ja, a kombat? De, kombat közben szoktam. Ha erre gondoltál, amit így most csinálok. Nagyon jó. Nagyon jó, nyomod neki, paladin, nyomod. Nyomod. Azt közben elkezdjük foglalni. Jó, lehet. Szevasz, sensei. Mágus, 700-as dam. Azt, komoly, komoly. Jó. Healelni tudja magát, 50% dam. Bár shady business, az nem kell nekünk.
rollolunk. Frenzy és Staff, az nem jó. Oh, az nagyon jó. Very big, srácok. Very big. Level 3-as a mágusunk, csak mondom. Csak mondom. És most már elérhető az Elemental Infusion. Ice Attack, Fire Attack. Ilyeneket tud csinálni. 100-as stacknél Frozenné válik. Ja, hogy 100-as stacknél... Aha. Ja, értem. Előről Ice támadás, hátulról Ice támadás, balról és jobbról Fire támadás. Wow. Wow. Na, hát maradunk oldalt. Tehát heavily és tough. Egy armor és egy armor a partinak. Húha. Haste. Plusz egy dam. Stratégista és a TAF kell nekünk igazából. Hát... Plusz egy damot vegyünk kettőért. Jó. Tessék. Hatos szint. The Rubbery. Put the money in the bag! Azt mondja... What do you do? Mit teszünk? Hát... mehet a harcolás, nem? Legyőztük a tolvajokat, kaptunk 5 goldot, meg tough tokent. Wow. Ja, de várjál, az összeset ráhúzta és a paladinunk maxos lett. Az jó. 75% haste. Na hát akkor a 25%-at oda átteszünk, oda meg a 75-öt, és akkor ha lehetne még egy mágusunk. Aha. Tudjátok, erre gondoltam. Háromért Tesla Wrench. Kicsit lassú a játék? Ez csak azért lassú a játék, mert az elején vagyunk, és még ki kell agyalni, hogy milyen item szinergiát, meg csapat szinergiát akarunk magunknak. Na, háromért tudunk venni egy armort, és egy armort a partinak. Azt szerintem jó. Szegény Captain és szegény második vizárdő nincs fejlesztve. Treasure. Hoppácska. Treasure-be egy Packet Cleric. Értem. Ezt így fel lehet áldozni? Tessék, feláldoztuk a Packet Cleric-et. Heavenly és Hasty. Oho. Heavenly és Tough. Az a helyzet, hogy a Heavenly az így egyedül a Paladin. Tough. 5 ér. Aha. Hármat damol, hogyha eltalálják. Vagy hogyha ő talál el. Érdekes. Roll. Jó. Na hát akkor... stratégista. És TAF. Aha. A TAF-ot oda lehet adni a kapitánynak. Rusher Wizardnak. Jó van. Jó. Kombat. Ah, milyen menő kardja van a paladinnak. Azt a rohadt, mi történt? Jesus!
Jesus, mi van a képernyőn, srácok? Mi? Oké. Oké, azt hiszem valami történik a képernyőn nagyon és nagyon intenzíven. Azt a rohant. Azt hiszem valami damage spike elkapott minket. 1600-as dama mágustól. Az komoly. Az komoly. Heavenly, az kell nekünk? Nem. A haste is el. Jesus. Na, kettes lett közben a második mágusunk. Haste és heal. 75% haste. Plusz egy a damra. Ezt kapja meg, és akkor haste-et kap a nagy mágusunk. Jó. Jó. Elite. Ezek most elite harcok lesznek, srácok. Most biztos, hogy nehéz dolgunk lesz. Csak nagyon nagy a gond, beszorítottak. Jó, sikerült szabadulni. Nagyon jó a tankolás, Paladin. Milyen durva volt ez a kard, basszus. Ja, és még van egy hullám? Ja, és rám spawnolt az enemy. A mágusunk nagyon kapja sajnos. Össze kéne hozni a másik mágusnak. Ó. 2200-as mágusdam. Jesszus. Na jó, tehát Rusher vagy strategista? Rá se? Oh, nagyon jó. Na, és akkor... Ő... Az... Na, várjunk. Ja, ő hátul van, és azért nyom Ice. Tehát az Ice az slowot applikál, illetve 25 frozent tesz rá. És az ellenség háromszor több sebzést kap. Hogyha 100-as stacket eléri, a Frozen, akkor lefagyott, akkor le fog fagyni a karakter, akit lő. És a hésztje nagyon durván le lesz redukálva, tehát nem tudnak majd csapkodni. Na, ennek kell tough. 5 armor. Az jó. Az jó. Na, várjunk csak akkor. Itt egy kis rendezés kell nekünk, srácok. Az egy armor helyett veszünk neki 5-5. Azt itt van 3 is. 50% dam. Hát, én odaadom neki. A hátsónak odaadjuk az armort. Táf és strategista. Mit tudom én? Hát most értitek. Easy, mehet. Boss fight jön. Na. Hogy kell csinálni? Azt a rohadt! Vannak. És hol a fagyasztás amúgy?
nem találja... Ja, de ott a fagyasztás. Ott a fagyasztás. 75-ös a stack. És itt 3 wave van, srácok. Jó, át kell jönnünk ide. Ebben a sarokba. Vannak bárdok. Tehát ez heal volt most. Nyomod, nagyon jó. Nagyon jó. Mi van itt a sarokban? Ott van alul a HP bár, srácok. Hol az egerem? Megvan az egerem. Kite Mester 2022. Hogy parancsolsz? Srácok, lassan hal. Elvileg. GG easy. Ott is van. Hát milyen carry-t nyomott amúgy ez a tüzes mágus. A fagyasztós azt nem tudom amúgy, lehet, hogy nem jól építettük, de a tüzes mágus, Jézusom, hát lekerizte konkrétan a gémet. A paladinnal nem nagyon mertem egyébként tankolni. Féltem, hogy elbukik. De legyőztük a bosst. És kaptunk egy nyitott lakatot. Új zóna, ja, hogy új zónát tettünk elérhetővé. Zsír! Na és mi lett most? Mi lett most, hogy legyőztük a bosszunkat? Srácok. Új zóna és ennyi? Na, keresem. Bár vaksi vagyok. Túl sok az achievement. Defeat a boss using only frenzy heroes. Na, ott van. Ennyi. Igazából csak, hogy legyőztük a bosst. Tehát semmi különleges challenge nem volt. Hát jó. Srácok! Örülök neki, hogy így ebbe az egy órában, amit így az Ezdászkból ezelőtt szerettem volna eltölteni egy jó kis mókával, sikerült bosst legyőznünk. A 3 zóna közül az első bosszát sikerült legyőzni, ennek nagyon-nagyon örülök. Hogy micsoda, azt mondja a király, hogy megtartatta a cuccokat. Tényleg azt el is felejtettem, hogy a királyra is lehet aggatni cuccokat. Ilyen party buffot. Szóval, skacok! Nagyon jónak tűnik ez a játszi. A Steam szerint Vampire Survivors-szerű ez a móka. Amúgy... abban nem téved sokat, hogy itt is kerülgetni kell az ellenségeket. Itt csapatot kell építeni. Itt magadnak egy csapatot kell építeni,
akit egyébként tudsz fejleszteni ilyen tokenekkel. Ez amúgy nagyon jól ki van találva, hogy sok karakter van, és mindkettőnek van, tehát mindegyik karakternek van kettő tulajdonsága, és azokkal így lehet kombózni. Tehát, hogy feláldozod, kapsz érte egy tokent, és azzal fejleszteted a csapatod valamelyik tagját. Ez így nagyon jól ki van találva, és hogy ugye, hogyha sok ugyanolyan tulajdonságú van a csapatodban, hát akkor meg mindenkit tudsz fejleszteni, illetve ők össze is dolgoznak, ugye látszódnak a szinergiák, és ott van, hogyha több ugyanolyan hősöd van, ugyanabban a típusból, akkor különféle bónuszokat kapsz. Szóval ez jól ki van találva, tudod szintezni is ezeket a karaktereket játékon belül, tehát már egy runon belül kell, hogy legyél, ugye ezekkel a tokenekkel, és a tokenek, tehát ahogy szintet lép egy karakter, több item slot elérhető neki, tudod őket buffolni, úgymond, látjátok, én is oda tudom adni a királynak azt, hogy 25%-kal több legyen a damja, illetve a csapatnak is 25%-kal több legyen a damja. Tehát ez wow. Tök jó. És itt vannak a kihívások. Már most vannak kihívások, srácok, hogy csak bizonyos típusú hősökkel győzünk le bosszokat. Ez tetszik. Tetszik. Nem gondoltam volna, hogy egy ilyen játék, egy ilyen stílusú játék tud még nekem újat mutatni, és hát látjátok, tudat. Nem gondoltam volna, hogy ez a Just King, ez így erre képes lesz. Úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek ez a kis bepillantás ebbe a játékba. Visszatérünk hozzá még mindenféleképp.